Sziasztok! Mindenkit szeretettel köszöntök, Várkonyi Tibi vagyok. A déli régió első és egyben a legszuperebb hamburgereséről jelentkezem. Nagyon sokat járok ide, nagyon szeretem ezeket a csodálatos házias ízeket. Engedjétek meg, hogy bemutassam nektek a tulajdonost. Sziasztok! Soshegyi Babett vagyok. 34 éve a családi vállalkozásunk itt Szegeden, ez a Szuper Hamburger. Édesapám, édesanyám, a testvérem alapította, és hát itt is van velünk, ugye? Várkonyi Tibi, Szegednek leghíresebb előadó művész-zenész, művész ura, aki nagy dős vendégünk, és sűrűn látogat el hozzánk, és az ő kedvenc hamburgere, az egy békönös, hagymás, sült hagymás, kefires kapros sajtos salátával, egy különleges hamburger, amit szeretettel ajánlunk nektek. Gyertek és kóstoljátok meg, mától kapható nálunk. Szeretettel várunk benneteket, sziasztok! Sziasztok!